Zárka felelős fog. Ki voltál? Zárka felelős. Az mi az? Ott mindegyik pakolnak takarítani kell. Mindegyiknek megkölt, hogy fogja a többit, meg a hosszokat. Elmész. Nem volt itt figyelme senki. Nem volt jó. Tessék? Mi egyik se. Ott voltam. Én vittem oda az 12-es zárkában az egész nap. Én ott voltam. Hát akkor mi? Ott ültek jó magukat. Én először az én fiam hozta be a tévét. Én nekem ott először tévét a szinten zárkában 42-es. Az én fiam hozta be. Oda húzódott minden makkor. A 42-es. Nem ott. Hát akkor kivalakok. A seggedet kiprötja. Volt bajok? Na. Ki volt a pénz? Én jártam iskolában. Voltak? Na, hát akkor... A Gyulai ott volt? Más volt. Nem ott volt, megyen. Nem bírtam lefeküdni. A 43-as ott az tegésztek az én ágyamomban. A közelükben. Mi? Elvég, milyen ágyat adtam neked, meg a biciklet? A tévé. A ki? A bőr. Alud a bőrtön, de azt mondtam, hogy menjél föl. Érted? Azt mondtam, hogy most váraljál le. Mondjukám, váraljál. Nagyon. Geci, ajtója. Szeged, én féltem szülő. A kicsit tettem volna bármely. Mit volt? Bármely. Egy kézzel legyen a vén, mindegy 20 kézzel vagy. Ne nyomjál le. Na nézd! Egyel. A Gyula is megyünk. A Gyula. Négy, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hey, volt. Jó, na, jó. Tessék, nyomjál egy kettőt. Kettőt nyomjál. Tukás, írtál ide. Én már póló vagyok. Örülj a pólóban. El van tőle. Szépen már. Hagyok meg, ez el van tőle. Amazon. Sötét az a baj. Ugye vagyunk basztott jelderűben. Hogy szakadna? Jó. Nem lakodva le. Jó, köcsöcs. Jó. Nem arra. Vagy, és gondolok ki a Gino. Hol kézzel le. Nagyon